Ijesszem meg. Ijesszem meg. Geci. Fostos, Geci. Hát, hogy... Geci, ennyi. Geci, ennyi, srácok, ennyi. Halljátok, mit mondja? Zoli, menjünk visszatétezni. Jaj, Geci. Geci, bassz meg, Jaj, Geci. Hosszátok. Dobjak oda figyelj, oda dobok egy követ. Figyeljetek, üljek be a kocsiba most. Geci, és menjek el. Na jó. Tesó, biztos, hogy nem megyek be. Azonnal gyere be, azonnal. Tesó, valaki ott integet. Tesó, nem szólt, hallod? Tesó, ott integet neked. Műsorozok azt jelent anyám életére, apám életére, tesó. Ne bassz, gyere be, passzokó gyere. Nézd meg. Hallod, bejössz még ma? Arról volt szó, hogy egyedül mész. Hallod, szép. Most komolyan. Gyere ide, adnak neked motivációt, azt mondják, gyere ide. Motiváció kell, mert tesó. Tele lettem adrenalin, tesó. Nem tudom, hogy az mi volt, gondolom egy állat volt, de nem tudom mi. Gyere ide, te állat. Gyere, azt mondják, tesóm, hogy... Nem ember volt, ezt most figyelj ide, most ezt mondom neked. Azt mondják, nem nekünk, ember volt. adnak egy kis motivációt neked, tesó. De mit láttál, tesó? Nem láttam, hallottam, de nem ember volt, ez csak egy állat volt. De miért félsz? Valami állat, valami kapart, cigány. De azok csak állatok, tesó, azok jobban félnek tőled, mint te tőlük. Én ezt a papa tanítottam. Nem érted, amit én akarok mondani ezzel neked? Nem faszom tudja, mi van, hogy veszett kutya van ott, tesó, megharap. Jó éjszakát. Tesó, tudod, hogy műsor? Nem tudom, hogy hol van az én telefonom. Szó. Fogd egy kicsit? Most megnézem a kocsiból. Srácok, valami kapart. Nem tudom, hogy mi, nem ember volt. Punciámér.